Ezzel meg tudom állítani, Andi. Kurva jó. Emlékszek erre a rózsakertre. Tényleg? Ó, de szép! Mi? A kuka is benne volt. Fényképet, jókor megmutatom. Bazd meg! Fénycsurgom, baszki. A buzi feje. Nagyon szép, tesó az a kert. Ja. Majd küld át a videót. Mi? Küld át majd a videót. Ó, de szép. És bazd meg egy csurga, ide fogunk jönni. Anya. Baszki. Ott is van egy emlékmű. Itt is. Ez olyan, mint egy kastély, bazd meg. Ez olyan, mint a kastély, bazd meg. Ez Veti, Veti. Baszki. Talán ez az iskola magában. És akkor az ott mi Én már volt? voltam itt, de nem tudom, nem érzem meg. Andén és az ott mi? Másik épület. Az is iskola? Ez az iskola, akkor mit csinálunk, bazd meg, az iskola. Te, belépünk Ne, találkozok a Lolikával. Lulu! Milyen jó lett? Telefonokat elrakja. Le is némítjuk. Mindjárt elrakom. De Zsózsó, ez az iskola, akkor az Ricsi, próbáljatok meg. Ricsi, mit fértünk? Ennyi. Hello. Ahogy mondtam, leírhatatlan élmény volt, meg ahogy látjátok a képeken is. Kicsit elmosódott, ilyesmi, de azért nézzétek. Meg ami meg jól éreztük magunkat Andyvel. Na, rakok egy zenét, nézzétek. Tényleg videóba vagy? Buzi! Igazi buzi! Tényleg videóba vagy? Ez igazi buzi! Azok is ott buzi! Bazd meg! A miért a képernyőt? Belefújtál. Ott egy buzi, ott nyomja a telefont. Meg eszi a chipset. Ott a buzi. Az igazi bolondoknak nincs határ. Jakkari. Az még nem úgy. Mit nézel, tesó? Ott egy buzi. Ott egy nagy buzi. Ott a legnagyobb buzi a világon. Ott egy csicska, ott hívják be, az ablakba. Ne neves, te is az vagy. Te se neves, te is az vagy. Mi van, gyere? Amúgy meg itt vagyunk Somogyszélbe, nem még a csurgón vagyunk. Latina. Itt a legnagyobb buzi. És bemutatjuk, ha... Ismerős. Bazd meg, látom a tetüket. Várjál? Az már tényleg. Látom a tetüket. Ha nézem meg a te hajadban is. Várjál, a tiédben megnézhetem. Jajaim. Latina. Latinas. Latinas. Itt van a csungó. Ja. Ott egy fehérpólós buzi. Te ne kövessél, mert buzi vagy.
Mindenki egy buzi. Hamis pártítomot zavar? Mi a bajod? Ott a Gini. Na, let's go. Megosztottad? Latinas, Latinas. Ezek hülyék. Nem voltam itt. Hát ez egy bunyó fog lenni. Ott a Dak. Ott a Baksaj Sándor. Ott a temető. Ott leszünk nap végén. Kéregetnek a csoruk? Tudok vágnál vele. Endi, tudok ebből itt vágni. Mint a TikTokra. Tényleg, Endi, ott leszünk reggelre. Nap végére ott leszünk. Szobák voltak, vagy ott. Egyben nyitották. Adi, nap végére ott leszünk. Vidám park. Az Vidám park? Ha én nem. Az a világ legjobb életélménye. Ha én nem. A Vidám park. Igen. Fent a mennybe. Az öregek itt ducak. Figyeljél ide! Figyeljél ide! Gyerek az alapot hajat. Nem Szilvin. Amint mondtam, minden alapú jól van, és meg is jegyezte, hogy 12 hektáros partunk van, nem kell megjelni, nem tudjuk bejárni az egészet. Emlékkel, van, ahol ilyen erdős rész van, van olyan is, ahol egy kis túlön, van, Most lépünk egyet. Gyék, lopjuk a cigány. nagyon rendes vagy, köszönöm szépen. Hallod, cige? Tudod már kell. Hogy hol van kezdve? Nem kell. Hozzá 50 forintost! Nézzétek, a szegény csóroly gyerek itt csurgon. Mit akarok? Turkál a kukába, láttátok? Most szedte ki a 7-Upot. Leégettük, gyerek, már figyelj, És te ki van? Ez YouTube-ra megy ki. ennyit jó. Tényleg? Oh! Gerince! Feljelented le. Nem mondtál Nem tudsz feljelenteni. nekem megmondta, akkor lehet, hogy igen. Ha kiteszed Facebookra a nevémet, Nem tudod, hogy vagyok fönn YouTube-on. Tamás, azt mondta, akkor lesz, hogy kiteszem hogy mikor született, majd nem tudsz telefonni. Nem, én videózok. Köcsög. Videózok. Emlékeztek a kotorra? Ja, az iskolában találtunk egy teli kotont. Itt a legcsóróbb része, bazd meg. Menjünk lefe. Mi a bajod? Itt találtuk a kotont. Itt? De hogy itt jött? Nyírják a fület. Erre kell menni? Mit tudtam? Mit találtuk a Sok csicska? Menjünk. Föl van szerelve a buzi. Szívre. Jó, menjünk enni. Latinas, Latinas. Nem akarok. Az meg. Jumanjiba vagyok, baszki. Gyere már. Nézzétek a földről szedik. De nem tudod tudni, sem. Úgy, nem tudod. Azért félsz tőle. Nem fogom rátok irányítani, nyugodj. Fussunk, cigányok, fussunk, aratási van. Megyünk drogérbe, csempézzük el cikkét. Elég most. Adjál már. Jó. Nézzétek. Tamás, ezt már törölt ki most. Nem, le volt rakva. Törölt ki. Le volt rakva a földre. Törölt ki. Le volt rakva. Bármit kapcsolat. Le volt rakva. Nem látták, hogy cukroztunk. Te. Tényleg? Ki tudom vágni amúgy meg. Vélem vágjuk. Ki tudom. Talált egy 200-as. Akkor az enyém lesz. Mert a zsebemben volt egy 200-as. Hát tényleg.
Na, tudom, most föl fogja venni. Apád. Ha még egyszer apázza, akkor lesz. Hasonlít? Hasonlít? Hasonlít. Rád is hasonlít. Mi van? Bertó, nézzétek, a csurofém szedi az üveget. Elmeséld meg, jó? Berakjam? Nézzétek, itt nem akarják levágni a füvet. Akkor tudod te arra. Ezt a padot azért tettük ilyen messzire minden mástól, de jó, hogy most írják a munkát, hogy azért, mert ez az a hiteles hely, amit Mi van? Voltál. Mi? Mi? Te voltál. Most én? megjelölt, De ott bennem? biztos, hogy itt az ő Igen. Ott bennem? Jó, ott bennem. Ott bent a vászlót. 1936-ban és azóta ez egy irodalmi De egy fogyatékos. Ez is kirakod túl. Ki hát? és az idézet itt, ahol most Zöldgen felett péntek alapján Youtube-ra rakok ki videót. tanított, mesélgetett, Kapom a subscribe-ot. Ki megy a faszomba? Menj a faszomba. Nyarébb.Ték motorolja. Jó, igaz, mert én is A nénike húz a picsába. Kell a kép. De hülye volt. Kell a képnek, hülye vagy te? Blátufli. Habol. Babos. Apentás. Pártos. Mi a baj? Aki nem tud, hogy látni, az már. Meg akkor már a feliratkozással adjuk ki. Nem feliratkoztok, megütöm ezt a buzit. Nem feliratkoztok, beküldöm ezt oda. Bemész a csolányosba. Aha. Ezt nem iratkoztok fel. Belőle a csolányos, hogy kiszedem. Megdobhatod. Ez nem csolányos, de hülye gyerek. Elrúgtam az üvegét, Andi néni. Elrúgtam és megvertem a gyereket. Nézzétek, ott a kék-zöld folt a szemén. Látjátok? Pont ott. Ennek is ott van. Te kocsuk, miért kell elrugni? Én rúgtam el. Hát én csak... Tudom, ott az egy korcsotám, ha akarsz. Nem kérek, köszi. De nézzétek! Hamiz, letorkozz. Szomult. Már 6 perce megy a videó. Beüti magát a gyerek. Nem. Szól, mint a más. Fölrúgtam neki az üveget. Ez szól, mint a más. Szomóca, nem? Mi ez? Tudod mi? Nem. Én sem tudom, mi ez. Nézzétek a kaja a zsebét. Ez a hülye. Ezek hülye. Ez egy szúnyoglára, gyerekek. Az itt a gyereket. Menj innen. Ki lesz ma ki ide? Ide. Nem videózzál? Nem te beszélek. Ki engedte meg, hogy videózzál? Engem nem videózzál. Nem. Mit hamizol, máma? Ki szólt? Várj, mi vagyunk a vége? Én vagyok a vége.
Mit csinálsz? Videózni. Ezek meg ugrálnak a Indulj. szocskék. Jó, indulunk. Megtámadt egy Az a 200-as menjünk. Azokba megyünk most. Sétálunk, nem. Van az egy szó. Akartunk mikor megyünk már haza? No. Visszatörizek Gyulabába. Lilian! Kicsit fogyatok a sat. Milyen szép ott te? Tanárnő majd átküldi a képeket. Az osztálycsoport. Mit csinálsz, Mis? Mekkora ez a Mit csinálsz, Pista? Oké. Bazd meg! Találkoztam. 100 fokos meredék, bazd meg. Hú, de hiányzik az a én vagyok az utolsó. Ezen minden nap, ezen fölmenni. Gyújtani Endike. Nem most csigizek. Mik a sok patkányhőz? Nem, köszönöm. Nem, szomorút vagyok. Menjünk már. Ott van kosárpálya, te! Focipálya is van. Andy. Van focipálya, meg kosár. Érdemnek valóban. Nem is az enyémnek. Nem az én érdemnek valóban. Annak a csúcsosnak. Csúcsó. Látom a frizsírod. Menjünk. Jó, oldjon meg, kell nekem a like, meg a feliratkozó. Hogy csak kapok egyáltalán. Jöjj, iratkozzatok. Nem csináljátok, amit mondok. Ezt a buzit oda bedobom. Jó is lenne neked, mi? Van focipálya, jöjjünk már lefocizni. Jakari, a bátor kis indián. Nyírd a füved, bazd meg! Tamás, légy ide. Nem én voltam. Jöjjel arra.